2005 és 2012 között 60 parlagisast mérgeztek meg Magyarországon, ami egy nagyon riasztó szám, és erre az Európai Unió is felfigyelt, és ennek a következménye az, hogy jelenleg egy nagy projekt keretében próbálunk ezzel ellen tenni. 33 természetvédelmi akció során 9 partnerszervezetünkkel az ország 20 különböző madárvédelmi területén próbáljuk meg ezeket a bűncselekményeket visszaszorítani. Minden partnerszervezetünk részéről egy nagyon komoly munka és erőfeszítés kell ahhoz, hogy ez a sok különböző akció egy egységes mozaikként összeálljon egy olyan képpé, egy olyan eredményé, ami ezt a nagyon nehezen kezelhető bűncselekménytípust vissza tudja szorítani, és persze emellett a fő célunk az az, hogy a parlagisas állomány, ami egyébként még most is nagyon sérülékeny, az tovább tudjon növekedni, és elérjen egy olyan szintet a közeljövőben, amihez már nem lesz szükség külső támogatásra, és önmagától is fönn tud maradni hosszú távon. Én azt gondolom, hogy a természetvédelem szempontjából a parlagisas védelmi projekt egy kifejezetten széles spektrumú projektnek nevezhető. Nem csak azért, mert egy olyan fajról van szó, ami ugye csúcsragadozónak minősül, és ilyen formán egy élőhelyen élő populációkra valamilyen módon hatással van, hanem azért is, mert egy nagyon nagy területet igénylő madárfajról van szó, nem csak a költési időben, hanem a költési időn kívül is. Tehát a táplálkozó területei, azok a területei, ahol a vonulás során megfordul, ez hatalmas területeket igénylő faj, és azt gondolom, hogy ilyen szempontból nem csak a gazdálkodási formák, nem csak az élőhelyek minősége, hanem az ott élő emberek szempontjából is nagy jelentősége van. Most hívtak a Bükki Nemzeti Parkból, hogy megtaláltak egy öreg parlagit, szlovák gyűrűje van. Először oda kimegyünk megnézni a helyszínt. A parlagisas védelmi projekt egyik első jelentős eseménye egy szomorú helyszíni szemle volt. Detk mellett talált Pelle Sándor vadász egy elpusztult parlagisas tojót. A madarat 6 évvel korábban gyűrűzték meg Szlovákiában. A görcsbe merevedett ujjak és a kiöklendezett táplálék voltak azok az elborzasztó tünetek, amelyek alapján már az első pillanattól felmerült a mérgezés gyanúja. Döbbenet volt. Én nagyjából ismerem ezt a területet gyerekkorom óta. Tudom, hogy milyen madarak, milyen egyéb állatok mozognak a környéken. Sasra nem gondoltunk, és nem is vártunk, főleg nem egy elpusztult példány. Abban a pillanatban elpusztult, amikor ezt elkezdte enni, ami nagyon gyorsan atóméreg lehetett. A projekt egyik legfontosabb célkitűzése a mérgezések visszaszorítása. Az elsősorban rókák és varjúfélék elpusztítására kihelyezett méreg nem válogat. Elpusztítja a csalétekből táplálkozó védett ragadozó madarakat, vagy akár az embert is. A tapasztalatok szerint az elkövetők olyan mérgeket alkalmaznak, amelyeknek a használata és a birtoklása egyaránt törvénybe ütközik. De vajon milyen társadalmi csoportok és érdekek állhatnak a természet károsítását terében? Hát szerintem ez elég nagy szégyen, hogy nálunk lakik majdnem a legtöbb parlagisas egész Európában, és mégis mérgezzük ezeket a szegény állatokat. Szokott néha múlni azon is, hogy azokat az állatokat eszi meg, amit mondjuk más szeret. Például a parlagisas nagyon kedvelt tápláléka az űrge. A megmérgezett madarat már másnap a fővárosi állat- és növénykertbe szállították, ahol dr. Sós Endre állatorvos végezte el a test külső vizsgálatát, majd röntgenfelvételt is készített. Az első tájékozódó felvétel erről a szlovák gyűrűs madárról rögtön meglepő eredményt hozott, mert igazából nem számítottam rá, hogy ez az állat tele lesz söréttel. Több sörétszem is van benne, egyrészt itt a vállövnél, itt egy picikét lejjebb, gyakorlatilag a máj magasságában, és jó sok szemcse a könnyekizület környékén. Ettől függetlenül sajnos még a madár lehetett mérgezett, vagy lehet mérgezett. A két dolog nem zárja ki egymást. A röntgent még alaposabb vizsgálat követte. A Nébih állategészségügyi diagnosztikai igazgatóságán dr. Erdélyi Károly végezte el az állat boncolását.
Kivettük a parenhimás szerveket, és tulajdonképpen egy duzzadt májat látunk. Azt látjuk, hogy valamennyi belső szerv, például a tüdő is, a máj is erősen bővérű volt, tehát tulajdonképpen annyit látunk a madárban, hogy összeomlott a keringése. Ez teljesen jellemző a mérgezésekre. Külső elváltozások és a belső szervek elváltozásai alapján felmerül a mérgezés nagyon alapos gyanúja, amit majd a későbbiekben a toxikológiai vizsgálatok fognak véglegesen megerősíteni. A mérgeket a gyomortartalomból, a hányadékból, ezen kívül a májból lehet kimutatni. Ezeket a mintákat toxikológiai elemzésre küldték. Ez a vizsgálat napokig eltartott, hiszen bonyolult tömegspektrometriás módszerekkel lehetett azonosítani a vizsgált vegyületeket. Az eredmény beigazolta, amit a szakértők már sejtettek. A korábban meglőtt madarat végül egy rendkívül erős idegméreggel, a karbofuránnal ölték meg. Nagyon nehéz a mérgeket egymással úgy összehasonlítani, hogy azért tulajdonképpen milyen erősek, laikus szóval használva, de az a humán vonatkozású kb. 10-15 mg testsúlykilogramm, ami a karbofuránból a halálos adagot jelenti, azért az eléggé a top kategóriába tartozik. A jásság a faj egyik legjelentősebb fészkelő, táplálkozó és telelő területe. Az országos állomány 20%-a itt él. Jásságban a parlagisas 1997-98 táján jelent meg, ugye akkor egy pár, 99-re megduplázódott 2 pár, és azóta gyakorlatilag folyamatosan növekszik az állomány. 2009-ben már 17 párt számoltunk, és az idejében már 32 pár kezdett költésbe. A Hortobágyi Nemzeti Park igazgatóságában működik a Természetvédelmi Őrszolgálat, ami folyamatos jelenlétet biztosít a területen, monitoringot végez, mérgezések felderítésében van nagyon nagy jelentősége, ugye a folyamatos területi jelenléttel, illetve hát a védelmi tevékenység sem elhanyagolható. A pedagógusok is nagyon fontosak, hiszen nekik vezérlő szerepük van, és természetesen azt mondom, hogy a városi lakosság is, akiknek egyébként sok esetben semmiféle kapcsolata nem fog kialakulni az élete során a parlagisassal, de tudjon róla, hogy létezik egy ilyen vezérhajófaj a természetvédelemben, amely meghatározza azt, hogy a természetvédelem milyen szempontokat vegyen figyelembe, és hogyan próbálja kapcsolatait építeni a területen gazdálkodókkal, a területeken élőkkel. Általánosságokban beszélni, elvekről és természetvédelmi elképzelésekről az lóg a levegőben, sokkal jobb konkrétumtól közelíteni, és aztán megfogalmazni valamiféle általános elképzeléseket. Mi gyakran csinálunk olyat az oktatásban, amikor egy-egy problémát választunk ki, azt járjuk körbe, nézzük meg, hogy milyen érdekek vannak körülötte, megpróbáljuk nem csak kizárólag a természetvédelmi, hanem egy társadalmi kontextusba is helyezni a problémát, el is játsszuk ezeket nagyon gyakran, tehát igen, ez egy jó példája lehet annak, hogy hogyan ütköznek különböző érdekek. A következő évtől egy parlagisas védelmi látogatóközpont működtetésére kerül sor, először is kialakítására, utána majd tervek szerint hosszú távú működtetésére. Azért esett erre a tanyára a választás, mert itt van a jássági különleges madárvédelmi terület szívében, közel a parlagisasokhoz, közel a legjobb gyepes területekhez, minden elérhető gyakorlatilag. 2012. áprilisában a Kőrös-Maros Nemzeti Park igazgatóság területén mérgezés áldozata lett egy parlagisas pár egyik tagja. A költés már megkezdődött, a fészekben 2 tojás volt. Hímmadár fontos szerepet vállal a költésben, és a tojómadárnak ő hordja a táplálékot, illetve amikor elmegy a tojómadár komfort mozgásra, a hím is ugye felváltva, ő is nagyon fontos szerepet vállal abba, hogy a tojásokat melegítse. Sajnos ez a madár már 2 napja el volt pusztulva, amikor a területre kiértünk, a tojómadár hiába várt a párját, a táplálékkal, illetve a váltással nem történt meg, ezért egyetlen egy dolog maradt, a tojásoknak a mentése. A Kőrös-Maros Nemzeti Park igazgatósághoz tartozó Dévaványai túzokvédelmi állomáson fogadták örökbe a még ki sem kelt fiókákat.
A feladat nem volt egyszerű, hiszen a parlagi sas tojások keltetéséről nem sok információ állt a szakemberek rendelkezésére. Nem voltak számszerű adatok, hogy pontosan milyen paraméterekre kell beállítani egy keltetőt. Azt tudtuk, hogy nem túlzok, tudtuk, hogy 37,4 Celsius fok körül lehet a hőmérséklet, de hogy biztosan nem volt leírva. Beállítottuk ezekre a paraméterekre, és sikeresen kikelt először Gizi, és aztán Bendegúz, mert ezekre a nevekre kereszteltük el a hím és a tojó madara. És hát itt 2,5 hétig neveltük őket, a gondozónők nagyon szerették őket. A keltetés és nevelés során a kutatók az embrió szívverésétől kezdve a tojás tömegvesztésén át a csibék tömeggyarapodásáig minden adatot rögzítettek, hogy legközelebb könnyebb dolguk legyen. A fiókák pedig mindent megettek, amit a gondozónőktől kaptak, és megállíthatatlanul gyarapodtak. Gyere hamar! Jaj! 553 gyar! Gyere drága! Egész más volt, mint egy túlzokot nevelni, sokkal könnyebb, azt kell, hogy mondjam, mint egy túlzokot felnevelni, sokkal látványosabb ugye a tömeggyarapodásuk, mint egy kis túlzoknak, tehát ezeknek a madaraknak 60 nap alatt ki kell repülniük a fészekből, még egy túlzok anyányi testméret az azért 5-6 hónap alatt éri el, tehát ez nagyon fontos, hogy látványos volt a növekedésük, és ahogy nőnek, ahogy erősödtek, ahogy beszélgettek, és ahogy verekedtek, persze ezt sem szabad elfelejteni, tehát egy nagyon élménydús volt. Gizi és Bendegúz érdekében a nevelő munkába új munkatársakat vontak be. Ahhoz, hogy a fiókák a természetben is helyt tudjanak állni, a gondozónők helyét egy idő után parlagi sas nevelőszülőknek kellett átadni. Az emberhez kötődés a későbbiekben kifejezetten veszélyes lehet számukra, ráadásul a vadászat tudományát sem lehetett ellesni a mindig kedves gondozónőktől. Érdekesek a vadászmódjuk, nekem pont azt tetszik, hogy ilyen nagy a karmuk, azokkal jól tudnak vadászni, a vadász ösztönük, ez tetszik nagyon. Felmegyünk egy olyan fára, amivel biztosan van fióka, hasonló korúak a fiókák, mint az általunk nevelt madarak. Nagyon reméljük, hogy 2 fióka van benne, és a mi nevelt madaraink közül egyet be tudunk helyezni ebbe a fészekbe. A fiókán szerintem nagyon nagy esélyei vannak túlélésre, mivel a szülőmadarak nagyon jó vadászmadárnak bizonyultak, a fönti táplálékmaradványokat figyelembe véve táplálék bőség van a fészekben. 3 egykorú fióka, az egyik durván 5 nappal idősebb lehet, de ez nem fog problémát okozni. Konkrét cselekvésben ott helyi szervezeteknek lehet ebben szerepe, de a szemléletformálás az pedig elsődlegesen az oktatásnak a feladata lenne. Amire szükség van az az, hogy átérezzék a diákok, hogy ez egy fontos probléma, hogy mi a jelentősége annak, hogy egy faj eltűnik, miért tartjuk ezeket értékeknek. Ebben azt gondolom, hogy nagyon fontos szerepe van az oktatásnak, és az is jó lenne, hogyha az oktatás a helyi szervezetekkel együttműködve tudna dolgozni, tehát az adott civil természetvédő szervezetekkel együtt tehetne valamit. Nagyon nagy hangsúlyt szeretnénk arra fektetni, hogy egyrészt a nagy közönség is több információt kapjon, tehát például a műholdas madarak nyomkövetését online térképeken lehet majd nyomon követni, fészket szeretnénk bekamerázni, tehát a sas család mindennapjaiba fognak tudni a nézők betekintést kapni. A műholdas jeladókat a kirepülés előtt álló fiókákra a legkönnyebb felszerelni. Persze ehhez le kell őket egy kis időre hozni a biztonságot adó fészekből. Most erre a madárra egy 70 g-os napelemes jeladót teszünk, ami képes arra, hogy naponta többször, nagyjából óránként bemérje a madarat, és 3 naponta elküldi az adatokat föl az Argos műholdrendszerre, ahonnan ezek az adatok egy földi
vevőállomáson keresztül egy adatbázisba kerülnek, ahonnan mi le tudjuk tölteni és meg tudjuk nézni. A jeladóval felszerelt madarakkal kapcsolatos tapasztalatok szerint a jeladók nem csökkentették jelentősen az egyedek túlélési esélyeit. Viszont egyetlen műholdas nyomkövetővel ellátott példány is rengeteg olyan adatot szolgáltathat a vizsgált fajok viselkedéséről és az őket veszélyeztető tényezőkről, amelyek segítségével fajtársak százait menthetik meg a jövőben a szakemberek. A sasfészek fölé szerelt webkamerák is sok adatot szolgáltathatnak a kutatók számára, elsősorban a táplálék összetételéről. Az online felületen is megfigyelhető sascsalád a faj pozitív megítélése szempontjából is fontos. Most a kommunikációs oszlopot állítjuk, ami egyben a napelemet is tartja. Ezek fogják megtáplálni a kamerarendszert, amivel a fészket figyeljük, illetve innen küldjük tovább a képet is, amit a 3 kamera rögzít, és ezt fogjuk egy távoli helyen rögzíteni egy szerveren. Nagyon fontos dolog, hogy konkrétan azokkal a szakmai csoportokkal is szeretnénk nagyon intenzíven kommunikálni, akik ténylegesen hatnak a fajnak a mindennapjaira. Gondolok itt elsősorban a természetben gazdálkodó, mezőgazdálkodással foglalkozó emberekre, vagy vadgazdálkodással foglalkozó emberekre, akik egyrészt tenni tudnak a madárfaj érdekébe, illetve akik sajnálatos módon bebizonyosodott, hogy nagyon sok példány elpusztulásáért is felelősek. A parlagisas az inkább a síkságokat kedveli, a hegylábát, ahol sok az űrje, a kisráccsáló, és neki nem olyan a testalkata, hogy nagy állatokkal táplálkozom, mint a szirtisas, mert az elkapja a rókát is, hanem ő a kicsi ráccsálókra szakosodott. A Bükki Nemzeti Park igazgatóság működési területén költ a hazai parlagisas állomány harmada, így az itt dolgozók munkája kiemelkedően fontos a projekt szempontjából. A hegyvidéken költő madaraknak ugye teljesen más jellegű az élőhelye, mint egy síkvidéken költő, tehát azért a hegyvidéki zárt erdőségekbe költő párok esetében elsősorban csak a zavarás jelent problémát nálunk, tehát ugye ennek a problémaforrásnak a kiküszöbölése az elsődleges feladatunk. Ezek a párok is szintén azért kijárnak a hegylábi területekre, ahol azért már inkább síkvidéki jellegűek az élőhelyek, tehát ők is ott szerzik a táplálékot, nem bent a hegység belsejében táplálkoznak. Itt viszont már megjelennek ugyanazok a problémák, mint a síkvidéki pároknál, tehát itt is már a mérgezések, stb. Esetleges meglövései a madaraknak, tehát ezeknél is ugyanúgy azért ezeket a védelmi intézkedéseket alkalmazni kell, mint egy síkvidéki párnál. A legnagyobb probléma, ami valahol megfoghatatlan, ez sajnos a mérgezés. Tehát ugye a mérgezők felderítése, tetten érése, illetve ennek a tevékenységnek a visszaszorítása sajnos nálunk is ez úgymond elég komoly falakba ütközik minden irányba, és nagyon nehéz értékelhető információt gyűjteni. A méreggel való visszaélés és a természetkárosítás egyértelműen bűncselekmények. Az elkövető megtalálása és a bizonyítékok felkutatása mégis a projekt legnehezebb feladatai közé tartozik. A regisztrált mérgezéses esetek csupán 1–2%-ában született eddig jogerős ítélet. Ezért is került a projekt partnerei közé a Nemzeti Nyomozóiroda. Horváth Ákos őrnagy tevékenysége a helyszíneléstől a nyomozati munka országos összehangolásáig terjed. Gyakorlatilag szemtanú olyan, aki valamit is látott, főleg téli időszakban nem nagyon van. A mérgezéses esetek az őszi, későszi, téli, koratavasz időszakban történnek. Már a projekt első éve alatt jelentősen javult az együttműködés a nyomozóhatóság, a természetvédelem és a többi érintett között. Így bizonyosan elérhető lesz az a cél, hogy a projekt időtartama alatt precedens értékű ítélet szülessen.
csapdázás az egy népszerű gyérítési eszköz volt, majd utána ugye a háború után egészen a 70-es, 80-as évekig ez elfelejtődött, akkor sajnálatos módon ugye a méreg azért ez egy nagyon hatékony eszköznek bizonyult, de szerencsére ma már ezek újból kezdenek visszaszorulni, és hát a csapdázást kell újból felevéníteni. És ezeket a módszereket, technikákat hozzuk be az országban, próbáljuk népszerűsíteni és terjeszteni az apró vadgazdálkodók körében, és hát reméljük, hogy azt a hatást, amit kívánunk, azt el is fogjuk tudni érni ezekkel az eszközökkel, és hát nyilvánvalóan a kamarának az a feladata, hogy ezt minél szélesebb körben megismertesse és megmutassa, betanítsa ezeknek az eszközöknek a használatára a vadászokat. A projekt partnere az Országos Magyar Vadászkamara 2013. február elején csapdahasználati képzést szervezett a Jásságban. Ölőcsapdákat kizárólag vadászható ragadozó fajokra, ezek közül a rókára, borzra, aranysakára, nyestre lehet használni. Lehetne még házigörényre, de ez a parlagisas szempontjából nem jelentős. Itt a lényeg az, hogy azokon a területeken, ahol a parlagisas előfordul, csökkentsük a konkurenciát. Még mindig azt érezzük, hogy egy átlagember nem nagyon van azzal tisztában, hogy mi a sas, mi az egerészőv. A sasokon belül is, hogy a parlagisasból az Európai Uniós állománynak a 70%-a nálunk költ, erről nagyon kevesen tudnak, és nincs meg az a fajta öntudat, illetve büszkeség, ami kell ahhoz, hogy ezt a fajt így meg tudjuk hosszú távon óvni, hiszen ahhoz az is kell, hogy azok az emberek, akik vele együtt élnek kint a természetben, azok is büszkék legyenek rá, ne egy kompetitort, ne egy ellenséget lássanak benne, hanem egy olyan értéket, ami Európában gyakorlatilag csak nálunk található meg. Szerintem nem sokan tudnak róla, tehát talán ezek a mérgezéses esetek ezek átütik a médiának is, meg az embereknek is az inger küszöbét, tehát úgy valószínűleg, hogy ilyen futó hírként így meghallják, de nem hiszem, hogy ennél többet foglalkoznak vele. A projektben a Jászberényi Állat- és Növénykert is részt vesz. Az itt létrehozott természetvédelmi oktatóbázisban dolgozók nagy gyakorlattal rendelkeznek a zoopedagógia és a közönségkapcsolatok területén. Az Agyvavidéken lesz egy tanösvény, aminek egy kerékpárosan végigjárható része is lesz. Ez innen fog indulni az állatkertből, és az áltkert területén lesz egy bicikli kölcsönző, ahol bárki igényelhet kerékpárt, végigjárhatja, és ezen a tanösvényen az áltkert munkatársai tartanak idegenvezetést. Ez természetesen előzetes bejelentkezés alapján, tehát ez bármikor nem, de bárki számára elérhető, illetve az állatkert vásárol távcsövet, tehát egyfajta olyan minikaland túra is megoldható. A Jászberényi Állatkertbe az ország minden részéről érkeznek látogatók, de természetesen a régióban élők vannak többségben. Így az a legfontosabb feladatuk, hogy a helyi lakossághoz eljuttassák a projekttel kapcsolatos információkat. Meggyőződésem, hogy a természetvédelmet sehol a világon nem lehet az ott élő emberek akarat ellenére csinálni, csak az ott élő emberek akaratával azonos módon. Tehát meg kell találni azokat a pontokat, amelyek alapján őket partnerként lehet bevonni mindenféle természetvédelmi projektbe, és ez alól a Parlagisas Védelmi Projekt sem kivétel. A mögöttünk látható erdőfolt után egy pár száz méterrel, az már a mi vadászterületünk. Az egyik termelő barátom szólt, hogy talált egy sast, amelyik rossz állapotban van. Egy intenzív ellátást adtunk neki, egyrészt atropin kapott, a tünetek alapján feltételeztük a karbofurán mérgezést, de emellett általános erősítőket, cukrot, próbáltuk a keringését rendbehozni, már másnapra sokkal jobban volt, de még nem volt tökéletes. Tehát a mi vadászterületünket ez minősíti is, hogy hál' Istennek sas van rajta, tehát magyarul az élőhely pontosan megfelelő neki, tehát mi jó munkát végzünk ezzel. Hát boldog érzés, tehát azért
Magyarországon él a Európai Uniónak, a költőállománynak több mint 2/3 része. Nagyon gyors reakcióra és nagyon széles együttműködésre van szükség, és ez ilyen szempontból egy nagyon jó példa volt, hogy helyi gazdálkodók értesítették a helyi vadászokat, a helyi vadász értesítette a helyi természetvédelmi őröket, ráadásul 2 nemzeti park határán is volt, tehát 2 természetvédelmi őrszolgálat is közreműködött benne. Ők szóltak a Madártani Egyesületnek, a Nemzeti Nyomozóirodának, tehát rögtön a nyomozási vonal is el tudott indulni, és közben a madár pedig gyakorlatilag 1-2 órán belül bekerült az állatorvosokhoz a Fővárosi Állat- és Növénykertbe, akiknek pedig sikerült megmenteni. Úgyhogy ez ilyen szempontból mindenképpen egy sikertörténet.